Az ezüstköröm Az ezüstköröm Ahogy leírom ezt a szót és elmosolygom magamat, Hirtelen úgy érzem, mintha tündérkém keze érne hozzá félénken a hajamhoz, Amely ó, milyen nagyon uras most már, Fehéren és puhán tapad a halántékomhoz. Hallom a hangját is, ahogy mondja szelít kérleléssel. Kis Gergő, nagykorodban se szabad rossz fiúnak lenned. Ugye nem csúfolod ki a te együgyű öreg néni kédet? Ó, drága tündérkém, tehát nem tudod, hogy mikor a te nevedet leírom, mindig aranytintába szeretném mártani a tollat. És hogy a te nevelt fiad, aki vándorútjában elérte már a napnyugati királybirodalmát, még ma sem alszik el soha anélkül, hogy kisdiák módjára az öletbe ne hajtsa a fejét minden este álomba haló gondolatában, és félig lehunyott szemmel meg ne őret. Tündérkém, jó voltam ma? Tündérkém, már én csak így mondom halálos holtomig az öreg kisruha varrót, ahogy kiskoromban hívtam szülémmel együtt. Egyformán szerettem mindkettőjüket, és szülém, tán még nálam is jobban szerette a tündérkét. Mindig könyvbe lábadt a szeme, ha róla beszélt, és sokszor mondogatta. Isten angyala ő, akinek lelke éjszaka mindig fölrepül fehér galamb képében az égbe, és aranybuzát eszik a jó Isten tenyeréből. Ezt olyan biztosra mondta szülém, mint ahogy arról szokott beszélni az ember, amit színről színre látott. Úgy kellett lenni, hogy szülém lelke sokat találkozhatott a malvinka lelkével az Isten asztalánál hanem azért akármilyen hamar beleszoktam is az új fészekbe, volt valami, amivel a negyedik esztendőben sem tudtam megbarátkozni. Pedig akkor már nagyon okos fiatal úr voltam, tudtam, hogy a tündérek nem úgy röpködnek az ember körül, mint a verebek, és kezdtem tisztába jönni azzal is, hogy a kincsek nem hevernek úton útfélen, mint a békasó. Hanem azért a malvinka vaskörmétől mindig féltem egy kicsit. Valahányszor felémásított papírral kibélelt fekete szájával az ócska gyűszű, mintha mindig azt mondta volna, ham-ham, gyerek, bekaplak, én vagyok a százesztendős gyűszű. Csak ugyan rossz szándékban lehetett néha a vény gyűszű, mert megmegesett, hogy utánam gurult, ha eloldalogtam a varróasztalkától. Kapt föl hamar diákon, biztatott Malvinka. A te kis derekad még könnyebben hajlik, mint az enyém. Úgy nyúltam érte, mint valami papír papírdarabért, de úgy emeltem föl, mint valamilyen ólomdarabot. Buzogány, ez nem gyűszű, koppantottam oda az asztalhoz. Akkor át puffant, mint valami óra körte. Hát még az én öreg kezemnek milyen nehéz. Sóhajtott a malvinka, felém terjesztve véznak is kezét, mint valami madárlábat. Néha alig bírom már a tűt emelni miatta. Zrrr, gurult végig a gyűszű haragos zörgéssel az asztalon, s mintha csak megszégyen lette volna magát, megint leugrott a földre. Megállj vénség, rúgott rajta egyet a tündérke a papucskáj orrával, majd nem sokáig kínozol már. Mosolygás sütötte végig az arcát, mint őszi napsugára virágtalan tarlót. Kis cserépmedve tátotta a száját a suglóton a tükör alatt, azt csörgette meg jókedvűen. Hallod, Gergőke, hogy csörögnek benne a hatosok? Ha úgy jól lakik a kismedve, hogy már nem fér bele több ezüst pénz, akkor a te kis nénéd ezüst gyűszűt vesz magának. Fényeset, könnyűt, finomat. Úgy bizony, ezüst gyűszűvel varrom én meg egyszer a szemfödelemet. Ezüst gyűszűvel, sejem cérnával. Ne mondhassák az angyalok, hogy mindenkinek szépet vart ez a malvinka néni, csak magának nem tudott szépet varni. És mikor ilyeneket mondott a tündérke, a szobácska mindig úgy elborult, mintha kifutottak volna belőle a napsugarak. A kanária szárnya alá dugta az orrát. A kakukos óra elfelejtett kakukkolni, s a pajtás macska kelletlenül sompolygott be a kájha mögé. Csak a cserép medvécske vigyorgott jókedően, ahogy a minden lépésre megrecsenő padló megrezzentette a sublótot. Soká lesz még az gazdaszonykám, mikor én ezüstel jól lakom. Soká bizony, sóhajtott Malvinka, s előkeresgetve a földről a vaskörmöt felhúzta az ujjára, mint valami ólomsapkát, s a tűzte, szekte vég nélkül a sok-sok kis ruhát. S az öreg asszony meg az öreg gyűszű egyre öregebb lett. A kanári már kezdte elfelejteni az éneket, az óra a kakukkolást, a macska az ásítást, és egyszer a kis cserépmedve se tudott többet csörögni. Ha nem vírogni, jobban tudott, mint valaha. Nem tudok szólni, mert tele vagyok ezüsttel, ezt jelentette a vigyorgása, és a tündérke értette azt nagyon jól. Most utoljára veszem hasznodat, te vénség, szorította rá az ujjára a vasgyűrűt, és mint valami buzogánya rákoppintott vele a kismedve fejére. Csrrr! sóhajtott utolsót a kismedve, és öntötte ki a cserepei közül az ezüst hatosokat és huszasokat. Bíz azok megkoptatták egymást, meg is zöldültek a penésztör de azért Malvinka mégis gyöngéden söprögette be őket a kötőjébe. Mentő vagytok, annál fényesebb, ezüst gyűszűt kapok értetek. De még milyen fényeset kapott. A legfényesebbet, amit a mi Tetszik ékszeres boltjában találni lehetett. Sütött, mint a holdvilág, és könnyű volt, mint a pehely. Vitte is nyomban az úri házakhoz csodálják meg, milyen van neki. Azon az estén nem is győztem Malvinkát hazavárni. Előszettem a fali szekrényből a déli maradékot, megeszegettük a pajtással, aztán pajtás is a vackába bújt, én is a magaméba. Félálomban voltam már, mikor hallottam, hogy a tündérke a pitvarban letapogja a lábáról a havat. Csöndese jött a szobába, s hogy föl ne ébressze, nem gyújtott lámpát. Különben is csak fél homály volt, mert a tetőkről bevilágított a hó. Láttam a tündérkét, ahogy leveti a kukuláját, odaül az ablakhoz, szép fehér vásznat terít a térdére, beleölti a tűt, s aztán úgy marad a keze a levegőbe emelve. Nem győz gyönyörködni a drága szép gyűszűben. És addig-addig nézi, míg egyszer csak elkezd dúdolgatni egy régi-régi nótát, amit talán a bölcsője fölött dalolt még egy rég elporlott ajak, s amit rajta kívül talán senki nem is tudott a világon. Zengenek az erdők és a havasok, Mindenfelől riadoznak a szép szarvasok. És az együgyű ének egyre hangosabb lett, És egyre tágult vele a skatujányi szobácska is, És mire elaludtam már, mintha a rengő nyírfa erdőkben Feküdtem volna, melyek fölött holdvilág helyett Az ezüst úszkált az égen. Persze az igazi gyűszű ünnep csak reggel kezdődött. Meg kellett csodálni a drága jószágot nekem, a kanárinak, a pajtásnak, a vízhordóasszonynak, a sánta Külön meg kellett hallgatni minnyájunknak, hogy ez a gyűszű magától var, hogy ebben magától emelkedik az embernek a keze, mint a madárnak a szárnya, hogy ez a gyűszű olyan gyűszű, amilyen még nem volt a világon senkinek, és enélkül egy öltéssel lehetne többet tenni. Így ment ez délig, amikor beállított hozzánk messzi gyurka egy sajtocskát küldött be tőle szülém. Míg azt hámozgatta kifelé a a tarisznyából, a tündérke egyre hadonászott előtte az ezüstkörmes ujjával. – Ugyan vegyél már észre, te öreg csőz! – csillogott villogott a gyűszű. Gyurka bácsi szeme azonban nem szokta észrevenni az eféle világi cifraságokat. Most különben sem volt öreg barátom beszédes kedvében. Szette vette a cópmókját, és Istennek ajánlott bennünket. A küszöbön azonban elfüttyentette magát, de mindjárt meg is csóválta a fejét. Engedelmet kérek, csak úgy szokásból tettem, ezzel szoktam szólítani a társamat, ugyan most már hiába szólítom. Azám, az öreg puli csak ugyan nem gorult elő a fügyszóra. Nini, kérdeztem csodálkozva, hát a mit visz? Nem visz az már semmit se, legyint egy gyurka bácsi, inkább őtet vitték el. Kicsoda vitte Hát a markoláb. No, gondoltam, valahára megtudom, miféle szerzet az a markoláb. Kérdem az öreget, mondja is haragosan. Hát, ahogyan beérünk a városba a társammal, elejbünk áll egy fülig siheder. Csupa gidergödör a képe, mintha neki szaladt volna a náttetőnek. Oho, azt mondja, ki ez a kutya? Nem kutya az hé, mondom neki, hanem puli. Ebb vagy kutya, egyre megy az, azt mondja ő. De nem úgy van, az mondom, mert ez ebb, az kutya, de a puli többet számít, mint némelyik minden lében kanál ember. No, azt mondja, ha olyan nagy valaki a puli, hát akkor megfizette az adóját. Hát, mondok, miért fizette volna, mikor nem tartozik vele? De igenis tartozik, azt mondja, mert a városban ez a törvény. Azzal se szó, se beszéd tovább, fölnyalábolja a pulit, belehajítja a zöld kocsiba csak futtából kurjongat vissza, hogy pénz beszél, kutyaugat, holnap ilyenkori kiválthatom a mit visz a rabságból. Nem bírta magát tűrtőztetni az öreg, kibudjant a szeméből a könyv. Szokatlan vendég volt az öreg arcon a fényes vízcsöp, ide-oda gördült, az össze-vissza barázdák közt keresgetvén az utat. Tündérkém szemei szaporán pislogtak a kerek üvegablakok alatt, az ember pedig leült a küszöbre, úgy törülgette a könnyeit a szűre ujjával. Társam, társam, Kivel beszélgessek én már most a világi pusztaságban? Aztán fölkászálódott, egy kicsit talán meg is restelte magát, mert dacosan billentette meg a kalapját, fölemelte a botját, és nagyon megfenyegetett vele valakit. Ej, város, város, te is várhatsz, míg én egyszer velét teszem a lábamat. Néztünk egy darabig az öreg után, aztán megszólalt a tündérke. Kis Gergő, mit gondolsz, mennyit érhet egy olyan izé, egy olyan ugató szörgombóc? Puli, ugye annak hívják az ilyen szörnyeteget? Tündérkén már csak a pajtás iránt való barátságból is haragot tartott a kutyák ellen. Azt mondta, nem uras teremtések. A pulit meg végképp nem szerette. No, én annál jobban szerettem, amit viszt. Sokat ürgéztünk együtt, és én hű maradtam a régi barátomhoz, akármennyire fölvitte az Isten a dolgomat. Őszinte lelkesedéssel azt feleltem, hogy a mit visz éppen száz forintot ér. Ha tudtam volna, hogy ezer forint is van a világon, akkor annyit mondtam volna. Tündérkémnek azonban így is leesett az álla. Száz forint! csapta össze a kezét ilyetten. Azt hiszem, kisgergő, ezt mégis valami igen okos embertől kellene megtudakolni. Az igen okos ember cötkény varga volt, aki azt felelte, hogy ő ugyan a világ minden ebállatjáért se adna egy részgarast, mert Gáborka nagyon félt a kutyáktól, hanem azért azt hiszi, hogy három pengő forinton ki lehetne váltani, amit visz. Hazavittem a hiteles hírt, elmondtam tündérkémnek, nem felelt rá semmit, csak az ölébe ejtette a varrást, és nézegette az ujján az ezüst körmöt. Azt hiszem, kis Gergő szólalt meg aztán hirtelen Engem becsapott, mit tetszik ezzel a gyűszűvel szorít is, nehéz is, nyilván nem is igazi ezüst. Nem hiszem én, az tündérkém csóváltam meg nagyokosan a fejemet hiszen igazi ezüst húszasokat adott érte. Kisvártatva ismét szemügyre veszi tündérkém a gyűszűt. Eholni, már se olyan fényes, mint tegnap volt. A széle már kezd sárgulni. De én nem hagyom ám magam bolondá tenni. Ohó, gyűszücske, gyerünk vissza, csak ami tetszik úrhoz. Kikaparom a szemét, ha a pénzemet vissza nem adja. Abban a nyomban föltette a kukuláját, és útnak indult. Az ajtóból azonban visszaszólt. Te meg, kis gergő, agy hírt addig annak a jó embernek, hogy nézne be hozzánk este felé. Hát, ha akkorára megkerül az az izé is, az a szőrmuk. El lehet képzelni, hogy gyorsan jártam, de tündérként még gyorsabb volt. Mire hazaértünk messzi gyurkával, akkor ára a mit visz, már pántlikát is kapott a nyakába, azon fityegett a fényes rézmedália, amiből láthatta országvilág, hogy a mitvisznek most már jussa van megharapni az adó Bembelem, bembelem, bele, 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 buf! Ez volt a pulinak a köszöntője, mikor a gazdáját meglátta. Nem volt valami értelmes mondás, de igen jól eshetett az öreg csősznek, mert nagyon elfogódva veregette meg az állatfejét. Mondani azonban csak annyit mondott neki. Ejnye, helynye, a macska cifrázza ki a fület gombját. Márhogy aztán a pajtás szófogadásból tette vagy már jó szántából, azt nem tudom, de annyi bizonyos, hogy azonnal megpróbálta a kájhanyakról lehúnyva megbaltázni a pulifüle gombját. Amire aztán megint amit viszicsorította ki a fogát, és hálából nyilván minden tudományát kimutatta volna, ha a csősz oldalban nem figyelmezteti egy kicsit a botjával. Erre aztán a társ engedelmesen kigurult az ajtón. Gyurka bácsi pedig rántott egyet a szűrön, és ezzel búcsúzott a tündérkémtől. Hát, ezt is csak köszönöm. Kicsit resteltem is maga öreg barátom miatt, mert úgy éreztem, hogy nem egészen urasan viselte magát, és el voltam rá készülve, hogy tündérkém is elfogja fogja pittyeszteni a száját. Tündérkém azonban barátságosan bólintott, aztán leült az asztalkájához, a kis fonott szakajtóból előkereste az eldobott öreg gyűszűt, fölhúzta, nekifogott a szegésnek, s egy-két öltés után ragyogó arccal fölkiáltott. Uram, fia, kis Gergő, ez a véngyűszű olyan könnyű, mint a pehely öröm bele dolgozni. Tudod, úgy bele van már szokva az ujjam, úgy megnyugszik benne, mint a kisgyerek a pójában.